Sziasztok, ez itt a Laughter Plus, éppen is Sajó Dávid vagyok, ahogy pár hét ezelőtt ígértük, visszatérünk a Sárkányok házához, ugyanis véget ért a második évad. A vendégeim ismét Stöker Gábor és Lengyel Szabó Péter, sziasztok srácok! Hello! Stöki, üdv Magyarországon, jó, hogy fizikailag is itt vagy velünk, mert pedig laptoppal beszélgetünk. Nagyon örülök én is. Na, jó érzés itt lenni? Nem, meleg van. Most jött véget a sorozat, és kezdjük rögtön az évadzáról egy picit szerintem. Mert az a legfrissebb élmény mindenkibe, bár Peti most mondta, hogy megnézte az első évad első részét biztos a kedvéért. Beszélj majd arról is egy picit, hogy ahhoz képest milyen volt a második évad, de hogy nektek mi volt az első gondolatotok, ahogy a stáblista feljött az első, az utolsó rész vége? Nekem olyan érzésem volt, mint amikor a DJ nem rakja le a droppot. Így megy, nő a feszültség, és nincs, nem volt egy payoff jelenet, nem volt az, hogy megérte várni, hanem majd akkor két év múlva. Nekem nagyon nem tetszett a ritmusa. Full spoileresek leszünk. Ja igen, ez tök fontos, hogy igen, innentől kezdve totál spoileresek leszünk. A komplett trónokharcával, a sárkányok házával, a könyvekkel meg nem. Jó? Igyekezzünk könyvekkel nem spoileresek lenni. Hát az utolsó gondolatom az volt, hogy volt ugye ez a két perces montás, hogy mindenki vonul, meg készülődik, és hogy hát igen, ezt tudtuk, amikor az első évad befejeződött, hogy hát valószínűleg ide fog kifutni, hogy mindenki összeáll, és akkor kurva hosszan elmagyarázták, hogy hogyan is állnak össze. 8 részen keresztül. Értem, igen, tehát hogy 8 órán át azt néztem, hogy ez a két perc hogy fog összejönni, ami csak átvezet egy hatalmas cliffhangerre a harmadik évadra. Igen, tehát hergelték a rajongókat, hergelték 8 részen keresztül, és ott hagyták őket ágaskodó reményekkel. És bocs, szerintem nem abba vagyunk, hogy kartozást szeretnék látni, meg sok sárkányt, nem tudom mit, tehát nem ez azért, hanem a történetnek a folytatását, meg következményeket, meg tovább lépést. És ez lehet bármilyen rövid, bármilyen intenzív, lehetnek csak döntések, lehetnek csak erős viták, meg bármi, nem hatalmas egyórás harci lennetek, de hogy jussunk el valahova. Így van. Én már az első négy rész után mondtam, hogy nekem gondjai vannak az egész évadnak a tempójával, vagy ritmusával. És első évaddal is azért ugyanaz volt. Bocsánat, a második évad első felének a ritmusával, és most így az egész évadra meg különösen ezt tudom mondani. És tényleg én se azt várom, hogy minden részben legyen három sárkány összecsapás. Kifejezetten szeretem az ilyen slow burner sorozatokat, de itt maga a forgatókönyv az nem volt egy ilyen jó, nem tudom, feszültségépítő munka szerintem. Tehát nem volt benne annyi meglepetés, mint az első évadban. Pontosan tudtad, hogy ezeket a szereplőket azért mutatják, mert majd fontosak lesznek. Nem lepett meg egyáltalán, hogy a Alja névből melyik az a kettő, aki majd sárkányt kap. Szóval ilyen nem volt szerintem ez jól megírva. Az igazsághoz hozzátartozik, bár ezt az HBO soha nem ismerte el, hogy egyébként eredetileg 10 részes lett volna ez az évad, és állítólag a hírek szerint elég az utolsó pillanatban döntöttek úgy, hogy meg kell vágni a költségvetést, emiatt 10-7-8 részes lett, és addigra már kész volt a forgatókönyv és nagyon sok minden más is. És ugye az írósztrájk is akkoriban volt, szóval, hogy én azt éreztem pont a lezárásnál, hogy meg egyébként a sok furán felvezetett, sehova nem tartó történetszálnál, hogy éreztem azt, hogy itt még ebben lett volna még két rész. Szóval az évadzáról is olyan volt egy picit, nem? Hogy igen. Na, akkor most az utolsó két bomba jó epizód, a 9. részben lesz majd az óriási nagy csata, a 10. részben pedig már kb. Felvezetik a harmadik évadot. Pont olyan. Ehhez képest egy montást kaptunk, ahogy igen, ti is mondtátok, ahol nem is tudom, volt egy ilyen montások régebben a Trónokharca epizódokban? Ti emlékeztek ilyesmikre? Nem rémlik nekem. Nekem se egyébként. Nekem tetszett, mint megoldás. Nekem de, nagyon mocskán adtuk. De hogy lesz, pont ez a legvége, az azért. Vagy akkor nem tudom, előtte kellett volna lenni valami nagyon erőszakos, vagy nagyon akciós dolognak, amit aztán ez így szépen lecsengett. Hát olyan volt, mint amikor van az a híres jelenet a Kommandóban, a Schwarzenegger filmben, amikor így elkezd öltözködni, így felveszi a gránátot, és igen, és már ezren parodizálták, na és itt ugyanezt megcsinálták, csak mindenki nagyon hosszan, de olyan, mint nem csak a Schwarzenegger, hanem az összes ellenfelét látnánk, hogy magára teszi az összes fegyvert, meg páncélt. Egyébként azt hozzá kell tennem, hogy az ütemezés az tényleg borzalmas
volt ebbe az évadba is. Szóval, hogy az a fura, hogy az, az első évad mégiscsak felül lehet menni, itt 30, sokkal több időt ölelt fel, mint hát az évad. Kb, nem? Aztán 20 évet, igen. Ja nem, nem, bocs, mert ha onnan indulunk, hogy még királyá választják, meg ilyenek, akkor, akkor persze még több. Itt meg azért egy pár hét történéseit néztük végig. Asszem. Talán, igen. Vagy pár hónap. 8 epizódban, és mégis azt érezni, hogy, hogy így a végén nem nagyon jutottunk előrébb. Igen. Szerintem jobban működött itt az első évadon, azzal együtt, hogy tényleg ott is egyenetlen volt nagyon a tempója, de itt nem tudom, tehát olyan érzésem volt, mintha valamelyik kedvenc termékem összemegy a boltba, tudod, és ugyannyi pénzt fizetsz a fagyér, és rájössz, hogy basszus, két harapással kevesebb. Szóval shrinkflation volt a... Az. Egyébként ez valami az összefüggésben lehet tényleg azzal, hogy megvágták a költségvetést. A... Volt olyan rész egyébként, ami tetszett az évad záróban nektek. Mert egyébként nekem az a bajom ezzel a sorozattal, hogy, hogy nem tudom azt mondani rá, hogy borzalmas, mert szerintem nem az, mert hogy szerintem az alkotók azt nagyon jól eltálták, hogy értik a világot, értik, hogy mi működik ebben a világban, értik, hogy mi a lényege ennek a világnak. Azt nem értik sokszor, hogy kell egyszerre 10 sztorit vinni egymás mellett, miközben egyébként szerintem sokkal szűkebb a fókusza ennek a sorozatnak, mint a Trónok harcának volt. De ami szerintem nagyon jól működik, az mindig a párbeszédek és a színészi játék bizonyos részeknél. És nekem például ebben az epizódban, és mondom, spoileresek leszünk, ugye Corlys két fattyából az egyik, ugye Adam, két D-vel, az a jelenet, amikor az apja elkezd vele beszélni, és segítséget nyújt neki, és kb. Feljebb akarja őt vinni még egy magasabb szintre a pozíciójába, és ott kiszakad belőle valami olyan mély, valószínűleg nem tudom, 20 éve gyűlő fájdalom, ami miatt én még mindig azt tudom mondani, hogy élvezem ezt a sorozatot. Szóval az volt az a párbeszéd, ha emlékeztek, hogy, hogy ugye Adam az mindig igyekezett ilyen nagyon kimérten katonaként beszélni az apjával, sohasem apjaként beszélni vele, hanem a feletteseként, a nagyuraként, és annyira jó volt, hogy ott ugye elszakadt a cérna, és kifakadt arra, hogy, hogy megismerhettük azt, hogy milyen egy fattyúnak lenni, akit nem ismernek el, sőt, aki végignézi fagyoskodva, hogy a saját apja, a saját féltestvéreivel édességet zabál, melegen öltözik, ő pedig egész életében a hidegbe halatárult. És ezek azok a jelenetek, amik szerintem mindig jól működnek a sorozatban. Nektek volt-e ilyen a évadzáróban, ami, ami tetszett? Jó volt az a pár, vagy a pár másodperc, amikor megérkezik a Renira Herenholba. Aha. És akkor várjuk azt, hogy ez a 8 rész, ez, ez most mire futott ki a démon fejében, hogy mi fog most történni. És akkor ott, ott tényleg az egy olyan dolog, hogy nem tudom, hogy most el fogja űzni, vagy közelni fogja, hogy vagy te csatlakozol hozzám, és alám, és én leszek a király, és a többi, aki hadba vonul, vagy... Amikor hangosan megkérdezte, hogy amúgy kinek vagy, ki az uralkodó? Igen, és igen, az, igen. És ugye ott felvitte nagyon a hangerőt, és az egy ilyen nagyon erős jelenet volt, hogy direkt érzékeltesse, hogy most egy olyan felkérdezés, amin az életed múlhat kell. Igen, igen, igen. És az tényleg egy olyan, hogy, hogy ebben a csávóban, egyébként főleg az első évad alapján minden benne van. A második alapján már nem annyira, de... Erről beszéljünk majd erről mindenképpen. Igen, igen. Na, de hogy az, az is egy olyan dolog volt, hogy oké, itt most megcsillagtathatja magát, hogy mi fog történni. Nekem általában tetszik továbbra is a színészi játék, nem sok rosszat tudok arról mondani, illetve általában tetszik, amikor valamit kezdenek a karakterekkel. Az évadban az volt, gondolom, hogy elég sokszor nem kezdtek velük semmit, csak így húzták az időt, de konkrétan az évadzáróban nem volt jól előkészítve, de azt tetszik, hogy, hogy ilyen látomásszerűen behozták a Trónok harcát. Tehát, hogy a azt tetszett? Aha, nekem azt tetszett, csak nem volt jól előkészítve, de mint ötlet szerintem jó, és hogy a Helena is kezd egy ilyen, nem tudom, kezd egy árnyaltabb karakter lenni az őrült csajnál. És ugye a harmadik évadban fognak vele kezdeni valamit, azt úgy lehet tudni. Szóval ez a része tetszett, meg az megosztó, de nekem bejött a két királynő találkozása. Nem áll. És ott is főleg a színészi játék miatt egyébként. Ez bennük van, benne van a két karakterben, hogy ők igazából nem akarnak háborút, de mindig olyan helyzetben vannak, hogy egyszerre, de nincs olyan időpont,
pont, hogy egyszerre nem akarnak háborút, hanem mindig az egyik egy kicsit jobban akar, a másik meg kevésbé, és hogy próbálnak megoldani valahogy, vagy békés megoldást találni, és egyszerűen az Istennek nem megy. De azt meg tudod mondani, hogy mire jutottak a végén? Mert én nem. Hát arra, hogy menjél nyugodtan Alicent, hajózz el, amerre akarsz, én engem nem tudom, hogy kezelni ezzel a beszélgetéssel. Arra, hogy készülj a háborúra. Most ez, nyilván ezt így nem mondták ki. De hogy belemegy abba, hogy feláldozza a fiát, vagy sem? Mert ugye arra van szó, hogy nyitva hagyom neked kb. A kaput, gyere be, oké, de én úgy megyek be, hogy megölöm a fiad is. Ezt nem tudjuk. Igen. Ezt nem tudjuk. Akkor beszéljünk a évadzának a negatív részeiről, mert szerintem itt megérkeztünk több a részhez is. Démon és Démonnal kapcsolatban is, és Alicent és Rhaenyra jelentével kapcsolatban is. Én ötön azzal kezdeném, hogy nem hiszem el, hogy ez a sorozat negyedjére is megcsinálta azt, hogy van egy karakter, aki átsétál a másik ellenség főadiszállásába. Én tényleg felírtam ezt, tényleg az van, hogy ugye egyszer Arryk bement Arryk Hez egészen a nappalig, aztán ott küzdöttek. Jó, akkor, de hát egypetéjükre. Ja, persze. Akkor ugye volt, amikor Rhaenyra ment át Alicentékhez, akkor ugye volt a Blood and Cheese, akik besétáltak. Az első évadban. Besétáltak a saját hálószobájából levágni az egyik trónörököst. És az, hogy most a végén, az évadzáróban is lesz egy olyan, hogy Alicent, aki az elmúlt pár epizódban az erdőben baszakodott igazából, fogja magát, átevez sárkánykőre, ami azért Királyvártól nem egy ilyen Szentendre-Budapest távolság szerintem, és besétál megint egy uralkodó a másik uralkodónak a hálószobájába beszélgetni, ez nekem tehát az a baj, hogy ez annyira, ez a fajta logikai hülyeség engem annyira zavar ebbe az évadban, hogy ezen nem tudom túl tenni. Teljesen esetlen. Igazad van, hogy ez nem volt jól megoldva, de az, hogy megtette, az szerintem a karakterből következik. Hogy meg a fiaimat, hogy csak legyen béke? Most az Alicentre gondolok. Nem tudunk ebbe belemenni, hogy az erdőben, amikor kiment, akkor így ő így meghasonlott, és így igazából rájött, hogy ő ezt elcseszte, és próbálta helyrehozni. Szerintem én azt értem, hogy ő miért ment be a Rhaenyrához. Uh-huh. De hát nyilván ezt meg lehetett volna oldani, úgyhogy hát elfogják az őrök és odahurcolják, vagy nem tudom, de ez tényleg ilyen még egy fokkal mindig a szokásos trónakarcabetegség, hogy teleportáljon oda. Igen. Nem csak ez a bajom, a másik bajom az, hogy itt mégiscsak arról van szó, hogy egy anya azt mondja, hogy öld meg a gyerekem, vagy gyerekeimet, mert ez teljesen tiszta, hogy most akkor Aegon is off, vagy csak Aemon off az ő részéről, azért, hogy béke legyen, és nekem egy dolog hiányzott, hogy ugyan volt egy pár része az évadnak, ahol megismertük azt, hogy először Aegon hogyan pöccinti le az anyját, aztán Aemond hogyan offolja le az anyját, de emlékeztek, volt egy jelenet, ahol így ült az asztalnál, és csak így nézett balra-jobbra, és így egyre hangosabb volt a zaj körülötte. Ugye azon jeleneten kívül nem igazán éreztem azt, hogy milyen az, amikor egy anya elveszti a kontrollt a gyerekei fölött? Szóval nekem az a rész például, az érzelmi része, hogy azért mégiscsak a gyerekei, az, hogy ezek őrült Targaryenek, ő meg egy vaníliább Hightower, érted? Az nekem nem volt eléggé kibontva érzelmileg, miközben a trónok harca pont ezért volt mindig jó, hogy ezeket a részeket igazán megismerhettük, hogy ezek a családi dinamikák kapcsolatok hogyan változnak a külső tényezők hatására. Itt meg annyi volt, hogy anyám, nem vagyok hát kíváncsi, ki vagy baszva a Small Council-ból. És hogy így ezek után elmegy az erdőbe, rájön, hogy elcsesztett mindent, aztán átmegy az ellenséghez, hogy cső, hát akkor öl meg a gyerekeit. Igen, csak a Helénát hagyd élve. De szerintem ezt nem lehet egyértelműen mondani, hogy azt mondta, hogy öl meg a gyerekeimet. Tehát, hogy pont ez a baj, hogy erről beszéltünk az előbb, hogy elmegy oda, és nem egyértelmű, hogy mivel, milyen tudással jön. De eleve a Rhaenyra veti fel, nem? Hát igen, ugye, igen, ahogy Peti mondja, nem volt ez egy annyira direkt diplomáciai párbeszéd, ahogy mi szerintem próbáljuk ezt dekódolni. Egy ilyen elkeseredett próbálkozás volt a békére, ami pont azért fura, tudod, mert ő valószínűleg felmérte azt, hogy egyik fiával sem fog tudni mit kezdeni igazából. Uh-huh. És hogy nem tudom, hogy miért nem volt valami. Szóval, nekem ez ahhoz, hogy egy hisztérikus döntésnek tűnjön, ez az egész találkozó, ahhoz nem volt eléggé hisztérikus, viszont logikailag meg nagyon nem támasztja rá semmi ezt a jelenetet számomra, semmilyen szinten. Nektek?
Én most mondtam el, hogy szerintem a támasztja meg, hogy a karakterből szerintem következik. Alessandra? Azt mondod, hogy... nekem valami az mégis súlytalan volt ez a rész. A színészi része az tényleg baromi jó, és az Olivia Moore? Bocsánat. Cook. Igen, az Olivia Cook szerintem az évad végére baromi jó lett, meg egész végig baromi jó volt. De mégis egy kicsit csalódás volt nekem az, hogy a kulcsjelenet ennek az évadnak egy ilyen párbeszéd volt. Majd utána látjuk azt, hogy a végén a montásban, hogy hát Aegon már nem lesz ott, hogyha esetleg megtámadják királyvárat, ugye? Jól emlékszem, hogy az volt, hogy ő már benne volt a kocsiba, ahogy vitték ki onnan. Van-e még az év az elvá kapcsolatban bennetek bármi hát persze, gondolat? Hát hogy Messit kispadra állították az első résznél, és ott hagyták az egész évadba. Elsőbb nem is a 38 éves Messit, hanem inkább a 25 éves Messit. Szóval, hogy hát... most nézzük meg a bejátszót. Egy kérdés. A Messiről, a Rhys Ifansről beszélünk, vagy ki? Nem, Messi, hát Daemon Targaryen. Ja, jó. Mert a legjobb karakter az egész sorozatban. Legalábbis azt hittük sokáig, hogy ő a legjobb karakter. Legalábbis. Jó, nekem egyébként nagy hiányzásban nem is ő volt az a legnagyobb hiányzó, hanem pont arról beszéltünk az első kibeszélőben, hogy ugye milyen tök jó volt a Paddy Considine. Igen. Az első évadban, tehát a rohadó király. Igen. És aztán a másodikban meg pont egy barátommal dumáltam erről, hogy hol volt jobban a színészi játék, Trónok harca, vagy inkább itt, és mondta, hogy hát de itt is szerintem még itt jobbak is, hát például a Rhys Ifans, és mondom, igen, ő is nagyon jó volt. Aztán a második részben, vagy mikor kiírták a következő hatra. És a két, szerintem a legerősebb színészét, igen. A Matt Smith igen, tök jó, de hogy nőki meg nem volt egy jó szála, de a két legerősebb színészét elvesztette ez az évad. Ezt annyival árnyalnám, hogy például szerintem az Aemondnak a felemelkedése, mint az új főgonosz, mert mondjuk ki, hogy kb. Az, sőt, én az Aegon karakterét is azt mondanám, hogy az a testvérpár, az rohadt ijesztő együtt. Külön-külön is, együtt is, minden tekintetben. Bármilyen jelenet van ezzel a két karakterrel, az figyelni fogod, nem fogsz elkezdeni telefonnyomkodni. Inkább az a fájdalmas, hogy mindenki a Matt Smith-t imádta az első évadban, én is, szerintem ti is, hogy mennyire fantasztikus volt. És való igaz, hogy borzalmas volt azt látni, hogy ahogy a Stöki mondta, cserepadra rakták, és egy évadon keresztül egy nyomasztó, üres, sötét várban halucinált, közepesen izgalmas dolgokat. Most ugye a utolsó részben volt egy fontos víziója, gyakorlatilag feltalálta az HBO a középkori streaminget azzal, hogy rárakta a kezét a Godwoodra, ugye? Az Istenfa, vagy mi a magyar? Godwoods, tehát az Isten erdő, Isten de valójában csak egy fa. Igen, igen. Weirwood azt hiszem az angol kifejezés erre a fára, azt hiszem, jól emlékszem. De lényeg az, hogy rárakta a kezét a fára, és lebingelte az első 8 évadát a Trónok harcának. És majd ezután úgy döntött, hogy hát lehet, hogy az elmúlt 8 epizód arról szólt, hogy én igazából király akarok lenni, és benne van a pakliba, hogy meg fogom buktatni a saját nőmet. De most megnéztem a Trónok harca 8 évadát, ezért úgy döntöttem, hogy inkább mégsem, és veled vagyok Rhaenyra. És ez meg, hogy elvileg ez is egy félreértés miatt van? Tehát, hogy direkt utána néztem ennek az egész látomásos dolognak, és többen is azt fejtegetik, hogy ugye ő lát egy szőkehajú nőt, Targaryent, hátulról, aki sárkányokat nevel, és hogy simán azt hiheti, hát nem a Daenerys Targaryen, hanem ő maga a Rhaenyra, és be kéne állni akkor mögé, és hát ő lesz az a prince that was promised. Igen. Tehát, hogy ez a, és bocs, csak, hogy azért érdekes ez, hogy az utolsó évad, vagy utolsó részben, a második évadban van egy látomás, amit félreért egy szereplő, és beáll valaki mögé, és ugye az első évad utolsó rész is, vagy utolsó előtti részben is ez van, hogy félreérti a látomást, hogy az Aegonról beszél a király, és félreérti az Alicent, és akkor emiatt beleáll abba, hogy ja, hát akkor az én fiamnak kell, hogy király legyen, és két ilyen félreértett látomás az, ami eldönt ilyen sorsokat, ami nem tudom, hogy egy ilyen szándékos vicc, vagy... De szerintem simán szándékosak ezek a összecsengő jelenet párok, mert túl sok van belőlük ahhoz, hogy... Tehát az Alicent is eljátszotta, vagy a Rhaenyra is eljátszotta azt, hogy bement az Alicenthez ugye a évad felénél, hogy figyelj, hagyjuk abba. Tehát az meg ugyan az évad zárásnál
ami történt azzal cseng össze. Szerintem ezek szándékosak. Most, hogy ez mennyire jó megoldás, azon lehetne vitatkozni. Meg azért tegyük hozzá, hogy a trónokharcában a félreértett proféciák, az egy visszatérő elem, ugye a Ki Azor Ahai például, ha emlékeztek, hogy, ugye, hogy a Stannis azt hitte magáról, hogy ő lesz az, ezért égette meg a saját gyerekét, hogy ott is nem, sokáig nem tudtuk azt, hogy akkor Azor Ahai az Daenerys lesz, vagy Jon Snow lesz, szóval, hogy szerintem ebben a világban ez a víziók, illúziók, proféciák félreértelmezése az abszolút egy megszokott dolog, és ez mondom, eszembe belefér. Értelmezzük már egy picit akkor Daemonnak a Harrenhalba töltött idejét és a különböző vízióit. Ki a franc ez a boszorkányszerű nő, aki úgy beszél vele, ahogyan mások nem beszélhetnek általában egy Targaryen herceggel, vagy királlyal, vagy királysegéddel. Másrésztről a víziói és illúziói is olyanok, hogy én kimerem jelenteni azt, hogy ezen az egyen kívül az összes többi halál fölösleges volt az évadban. Itt az van, hogy itt ezt értem, jönnek a mások, meghalnak a sárkányok, egy szőke Targaryen pedig három bébi sárkánnyal ül a távolba. Ezt így értem. Ti mit vettetek le ezekből a részekből? Harrenhal és Daemonnal kapcsolatban. Én egy dolgot... Bocs. Vicces. Nem. Nagyon sok mindent ki lehetne vágni ebből a cselekményszálból, tehát akkor konkrét részekkel lenne, tehát hosszúságban egyre részekkel lenne rövidebb az évet szerintem. Szerintem kell egy kis előkészítés azért ennek is, tehát hogy kellett volna valamennyi ilyen álomjelenet, de hogy tényleg az egész évadban ezt csinálta, és adtak neki egy ilyen szegény ember Melisandre-ját. Abszolút, igen. Az boszorkának volt bármi szerepe azon kívül, hogy néha elmondta, hogy majd három napot vár, és utána jó lesz, és akkor három nap múlva elmegy ő segíteni, megölni azt az öreg Tallit. Miért? Én dolgok örülök, hogy nem szexeltek a végén, mert az is benne volt a pakliba, hát szerintem, hogy nagyon mondom, ha lesmárolja ezt a koszt lidércet, akkor nem tudom, mit csinálni. De hogy ez az egész évadot lassította teljesen feleslegesen, meg vitte az időt, és hát nem tudom, hogy emögött amúgy mi van, hogy nem tudott a Matt Smith arra a forgatási helyszínre menni más elfoglaltságai miatt, mert ilyenek simán bejátszhatnak amúgy, vagy hogy a büdzsét is annyira megvágták, hogy akkor jó, hát akkor lesz három rész, ami a sötét kastély, sötét termeiben játszódik, és akkor valamit majd... Sőt, hat. Vagy valamit majd becégézünk, hogy akkor ez látomás, meg visszahozzuk a Paddy Considine-t a lepramaszkban. Ja. Én azt vártam az évad közepén, hogy oké, meg fog őrülni. Hogy ezt most azt mutatják be, hogy ő megőrült. Igen. De nem őrült meg a végén. Ugye emlékeztek, hogy volt pár erős jelenet, amikor így halucinál, és egyszer csak azon kapja magát, hogy amúgy ott ül a saját kis Small Council-szerű tanácsadóival, és így, és jó, hogy ó, magamnál vagyok. Igen, ugye az előző évad második fele már arról szólt, hogy ő hogyan kezd így megnyugodni picit, meg hogyan jön rá, hogy felelőssége van, mint Targaryen, mint apa, mint férj, mint nemes, mint bármi. És akkor itt most visszacsapott az, hogy de biztos ezt akarom, vagy biztos nem, és igazából egy-két fontos jelenet volt csak ebben szerintem, tehát és akkor itt most elkezdek majd visszautalgatni erre, hogy az első évad első része, tehát ott például, amikor elmondják róla is, meg neki is nagyon sokszor, hogy nem vagy erre alkalmas, nem vagy képes uralkodni, nem tudsz jó döntéseket hozni, szétesni alattad a birodalom, stb. Itt most megkapja ezt piciben, hogy oké, te hogyan is tudsz hatalomra jutni, úgy, hogy ilyen teljesen immorális cselekedetekre bíztatsz másokat, hogy mészárolják le mások gyerekeit, nem izé. Majd utána jön egy felelősségvállalás, és neked a saját szövetségesedet meg kell ölned úgy, hogy egy kisgyerek csicskáztat téged erre. Szerintem a kisgyerek csicskáztatja a Daemont, az egyik legerősebb, az összes Harrenhalos rész közül ez volt az egyetlen, amire azt tudom mondani, hogy ez egy rendes trónokharca jelen volt, és bocs, ne feled a mondandódat. Ugye itt van az a jelenet, hogy megjelenik az új Tali nagyúr, és hát egy ilyen, nem egy maszkulin jelenség a kisrác, egy alacsony, 13-nak kinéző fiú, az összes Riverlands-i nagyúr között arról beszél hosszasan, hogy hát igazából egy szarember Daemon Targaryen, miután arra adott parancsot, hogy mészárolják le a
különböző más népeket azért, hogy a Blackwood nagyúr végülis bosszút állhasson, ugye a Brackeneken és más dolgokkal. És van az jelenet, hogy ezt így elmondja, ugye Damon, aki nem szokott ahhoz hozzá, hogy vele így beszélnek, még mondja is, hogy vigyázz a szádra, és ez a 1,75 magas kisrác oda sétál hozzá. Azért, ha 1,75 13 évesen, az nincs messze. Nincs annyi. Most nekem az 1,75 az nekem valósan, akkor bocsánat, igen. Jó, akkor 1,65 magas. Vagy 1,60 magas kisfiú oda megy, egészen közel hozzá, és így halkan azt mondja, hogy kellenek a seregeink, vagy sem. És na, az volt megint egy olyan jelenet, amire azt mondom, hogy na, ez a trónok harca, amit szeretek. Igen. És bocs, Peti, itt szakadtak meg téged, csak ennyi, igen, hogy ez szerintem egy nagyon fontos része ennek a Harry vonalnak. Igen, és kb. Ez a pár jelenet, ahogy ez a Blackwoodok meg, ahogy őket menedzseli, és aztán ahogy a végén neki kell igazságot tennie. Szóval az például ráébresztheti erre, hogy fú, oké, ez nekem nem megy. Tehát csak ilyen áldozatok árán tudok bármit is elérni, az sok. Uh-huh. Ezt mások nálam ügyesebben csinálják. Vagy akkor én egyébként miért vagyok jobb, mint mondjuk az Émond, vagy bárki más. Van-e még az Évad Zeróhoz gondolat tőletek? Mocsári harc. A viking nővel. A spanyol viking nővel. Az nem mennyire filler volt az? Meg én azon filoztam, hogy azért itt ő a Lannister nagyúr, ugye? Szóval ő a fő Lannister, ő az akkori Tywin, vagyis Tyler. Igen. Szóval, hogy oké, hogy Essos más kultúra, más világ, de nem mond már nekem azt, hogy te elmész egyedül, vagy legalábbis, hol vannak az ő testőrei, hol vannak az ő, tehát így, nem mond nekem azt, hogy a királynak a Master of Ships-e, a Lannister család feje, az ilyen koszos, elvtelen kalózokkal egyedül elmegy tárgyalni. És nincs sehol, legalább a jele, hogy azért figyelj, mi egy nagyon fontos háznak vagyunk a vezetői. Éppen csak az van, hogy elment oda a Thailand, és hát egy ilyen Benny Hill show-szerű jelenet alakul ki, hogy énekeltetik, ráadásul bénán énekeltetik. Tehát annyira kellemetlen az összes jelenet, hogy nem nagyon értem, mi volt az alkotók célja, hogy bemutatni, hogy egy Lannistert is meg lehet alázni, bármiféle retorzió nélkül, mert hogy itt ez történt, hát hogy ugye ő megy oda kérni, és akkor nyilván egy alárendeltebb helyzetben van, és ezt vagy jelezni akarták, csak kicsit túl pörgették. Hát meg az a saras jelenet, az nem adott, nem ezek ki jól, nem volt izgalmas. Nem izgulok két olyan emberért, akikről semmit nem tudok. Abszolút. Szerintem. És aztán a végén, hogy hú, akkor csináld fel a feleségeimet, és így jó, oké, egyébként neki van családja, vagy valami, nem tudom. Meg egyébként, mert akkor valami konfliktus legalább van, de... Meg ugye volt az a poén, hogy akkor, na és akkor most ettél már valaha az ellenségeit húsából. Ha, csak vicceltem, nem vagyunk kannibálok. És mondom, jó, de én is elhittem volna, hogy kannibálok. Mert így, hát azok sárban dagonyáztok, és nem tudom, ezer feleséged van, valahogy lehet, hogy emberhúst esztek. Szóval nekem még az a poén is... Mondom, már csak egy lépés. Nem mond azt, hogy neked az amikor ezt először pontosan, mondta... Pontosan így kötik össze a... Nem mond nekem azt, hogy amikor ezt mondta... Évadnak a forgatókönyvjelője. Ezt mondta Lohan, azt hiszem ugye Lohannek hívták a nőt. Lohan? Nem. Akkor a kannibás poénnál nem gondoltad azt egy fél pillanatig, hogy ez egy tök komoly kérés. Ja, de hogy nem azt gondoltam. Ezt mondom, hogy így, és utána azt mondta, hogy ez csak egy poén, ha nekem az annyira nem ült meg. Na mindegy, az egy teljesen fölösleges szál volt, és szerintem egyébként térjünk is rá. Most ez is olyan, hogy és majd egy év múlva látjuk, vagy két év múlva, amikor kijön az új évad, hogy ennek volt-e szerepe, mert az is az első évadban így porizúzzák az ő hajóikat, uh-huh. És akkor így ennyi volt. Vagy nem, vagy ez valami nagyon fontos dolog, de azt meg még most nem érzem egyáltalán. Dúlva egy kicsit az egész évadról. Hogy mik azok a történetszálak például, amiket elkezdtek, vagy bemutattak, és vagy nem fejeztek be, vagy nem bontottak ki. Nátok hol éreztek ezzel kapcsolatban hiányérzetet? Én egy egyszerűt mondani gyorsan kezdésnek. Láttuk, ahogy a falon ott áll Jaeserys Targaryen, és a Stark, fiatal Stark főnökkel beszélget. Majd bármi, ami ezzel kapcsolatos, az a legvégső montásban volt, ahogy a Starkok kelnek át a Freyeknél ott a hídon. Ennyit tudunk, hogy mi a franc volt a Starkokkal 8 részből.
Nekem ez volt az egyik első, amit így felhoznék, nem tudom, nátok van-e ilyen hasonló szál, amit elkezdtek, és nem fejeztek be, vagy nem bontottak ki eléggé. Pont, amiről egy percet dumáltunk, még mielőtt elkezdődött az adás, a... Hogy hívják a lányt? Rána. Nekem is jutott eszembe. Igen, szóval aki sárkányt akar, szomorkodik, hogy nincs sárkánya, szomorkodik, hogy gyerekeket bíznak rá, aztán megtudja, hogy van egy sárkánya közelben, de az is, hogy kóbor sárkány, és akkor elmegy, hogy ő megszerzi magának, és akkor ez a záró kép, hogy megtalálja. És részeken keresztül szalad a sziklák között, egyre koszosabb, de a végén, amikor már nagyon koszos, akkor találkozik a sárkánya. Az ott vagy, akkor lefújja. Na az egy valami. Hát a másik pedig, amiről szintén beszélgettünk a adás előtt, hogy van még egy Targaryen fiú. Igen. Daeron Targaryen. Aki eddig nem szerepelt. Aki óvárosban van, ugye a Hightower-nek a fővárosában, akire így utalgattak pár részben, hogy ő van. Ő kinek a kie? Ő kérlek szépen viszeliztek is Alicentnek a legkisebb fia, vagyis Aegon és Aemonnak az öccse, ha jól vettem le. Igen, én azt hittem, hogy őt kihagyják a sorozatból, mert hogy túl sok szereplő, nem kell még egy fiú, mert a könyvben ugye benne van. És én az első évadra, amikor írtam, akkor csináltam egy ilyen magyarázó ábrát részben magamnak, mert én se értettem már ki, kivel van, és ő ott nem jelent meg, és kérdőjelen odaraktam, hogy ő lesz, vagy nem lesz, de arra nem gondoltam, hogy két évadon keresztül nem lesz, aztán a harmadikban majd lesz. És az utolsó montásban ugye látjuk Otto Hightower-t, ahogy hunyorogott. Mert valaki elkapta. Mert igen. Hogy lehet, hogy ott ő kapott szerepet, mert ugye ő van óvárosban. Nem, ugye az van, hogy Ottót ugye elkezdték keresni, de nem találták sehol. Ugye az volt a sztori szerint, hogy Ottót nem találják sehol. Szóval az, hogy most Daeron volt-e az, aki bezárta valami miatt, nem tudjuk, mert Daeronról eddig annyit tudunk, hogy kettő vagy három epizódban így egy fél mondatban megemlítették, hogy amúgy van még egy Targaryen fiú óvárosban, ami azért fura, mert közben az évad második fele arról szól, hogy random civileket akarnak sárkányokra ültetni, miközben van egy vér szerinti rendes Targaryen a térkép alján, aki még nem kapott még képernyőidőt. Így van. Szóval nekem ez például egy nagy problémám, és egyébként, ha más nincs ehhez, akkor én elő is hoznám a sárkány lovas castingot, mint egy központi részét a sorozatnak. Ugye az egész az az érdekes ebben a sorozatban szerintem, hogy a sárkányok azok kb. Ilyen atomfegyverként funkcionálnak a stratégiai részén. Én mondtam. Mindenki ezt mondja az interneten, nehogy azt higgyed. De egyébként tényleg így van. Én 5 perc azért gondoltam, hogy te mondtad. Pontosan. Ha ti ezt gondoltátok, akkor írjatok meg kommentbe. A lényeg az, hogy az nagyon tetszik, hogy a sárkányok azok tényleg egy fontos stratégiai funkcióval bírnak ebben a háborúba. Az, hogy bevetjük-e őket, vagy sem, az, hogy mennyien vannak, az, hogy milyen fiatalok, kik a lovasaik, stb. Ez mind tökre fontos, hiszen ezeket egész jól csinálja a sorozat. Az a rész, ahogy Rhaenyra végső elkeseredésében megpróbál hát kb. Civileket rájutatni a sárkányra, szerintem az is baromira erős. Na de az, hogy ráül egy raszta csávó a sárkányra, akit Corlissnak az embere, és egy büdös betű nem hangzik azzal kapcsolatban, hogy te figyelj, vajon ez miért tud felülni a sárkányra, hogyha a másik két valószínűleg fagy... Szóval, hogy nem rakja össze senki a képet azzal kapcsolatban, hogy Corlissnak valószínűleg olyan fattyai vannak, akik Targaryen, vagy értem, hogy gondolok, hogy olyan logikai buktató volt nekem abban, ahogy felült a Aelin, úgy hívták az Adamnek a testvére. Igen, Adamnek a testvére, igen. Hogy nekem hiányzott egy olyan rész azért, hogy valaki beszél már arról, hogy... Mint ha valami fél mondattal említették volna, hogy a déd nagyanyám igen, lehet, igen, hogy... Targaryen volt, de közben, végignéztük azt, hogy egy Darklyn nevű lovagot, Stefan Darklyn azt hiszem, ő, nem tudom, mágiává égett a sárkány, annak ellenére, hogy valaha neki is voltak valériai felmenői. Szóval nekem ez a rész például kicsit billeget, a másik, ahogy castingolták a lovasokat, hogy ugye, akkor Stökinek mondtuk pont múltkor, hogy miért nézem én ezt a kovácsot, meg ezt az alkoholistát a kosmába, hogy miért mennek el 5-10 percek olyan emberekre, akiket aztán epizódokig nem látok,
és akkor majd fontos lesz, majd fontos lesz. Hát, és igazam lett. Igazad lett, de közben, na ez ami az igénytelen forgatókönyv írás szerintem. Abszolút. Ez egy igénytelen forgatókönyv írás, hogy én azért gondoljam jónak ezt a jelenetet, mert valaha ezt megírta valaki egy könyvben, és majd fontos lesz később, hogy én, engem nem érdekel Ulf és teljesen Hugh. Igazad van. És egyébként, bocs, ugyanez volt az Adam Allen vonallal és a Corlissnak a fiaival, hogy amíg Rhaenys nem jött rá arra, hogy hoppá, az én életem szerelme az csinált két fiút Essoson, addig azok is tök fölöslegesek tűntek, hogy miért is kell nekem néznem azt, hogy ez a kopasz csáva megmentette Corlissnak az életét? Majd fontos lesz, ahogy mondta Stöki múltkor. Valóban fontos lett, de hogy miért így, és miért ilyen bírán, és még utolsó gondolat, aztán ti jöttek tényleg, és az, ahogyan beterelték a civileket a barlangba, hogy neztek, itt van egy sárkány, valaki üljön már rá, és a végén azok ülnek rá, akik megkapták a szükséges képernyő időt. Ezt akartam mondani. Ez lusta forgatókönyv. Minden feszültséget kivett belőle. Mondtam, hogy jó, akkor most jön az jelent, hogy mindenki meghal, az a kettő meg sárkányról, és tényleg ez történt. Hogy nem tudott meglepni egyáltalán ez a történet számára, az elég sok időt elfecsérelt a évad. Tehát ez a Tűz és vérben egyébként ilyen pár mondatban le van rendezve, ugye az egy fiktív forgatókönyv Westeroshoz, és ott, ha jól emlékszem, ilyen pár mondat az egész, hogy találtak egy jó nevű kovácsot, meg nem tudom kit, aki meg tudta ülni a sárkányokat. És szerintem a sárkányok házának ez amúgy is egy problémája, hogy nincs egy kitalált dramaturgia olyan értelme, mint a Trónok harcára, nincsen megírva x darab könyv, hanem ki kell találni egy csomó mindent. És hát azért Ryan, hogy hívják? Condal, ő azért nem egy George R. R. Martin, akármennyire is szereti, nyilván meg akármennyire képben van, és néha nekem az érzésem, hogy néha így ráhibázik, néha beletalálnak a forgatókönyvírók vele az élen, de egyébként meg tele van ilyen olcsóbb megoldásokkal. És tényleg itt mennyire jobb lett volna, hogyha nem mutatnak minden részben 3 percig ezt a két karaktert, hanem kevesebb ideig mutatnak több karaktert, és akkor nem tudod, hogy kit eszik meg a sárkány, vagy kit nem, és akkor lehet hüledezni, meg van dráma, nem tudom. És annak során lett nagyon következménye, hogy oda hívtak egy csomó embert, hát nektek nagyon rossz az életetek, és ezt akkor így elmondja Aranira, hogy inkább feladtátok, és tudjátok, hogy talán vissza se tértek, vagy jó, vagy rossz okokból, de beterelünk titeket, és hogy itt maradtok akkor 30-an, és hát veletek 28 meghalt. És így ez így nem gond, hát áldozatokat kell hozni, és igen. Kész. És egyébként ugyanezt a dialógusok színvonalán is érzem ezt a dolgot, hogy nincs megírva egy csomó minden, és akkor meg kell írni. És ugye a Martin az mindig azt mondja, hogy hát ezt úgy megírták, hogy ahogy én nem tudtam volna megírni, ki van neki adva, vagy nem tudom, vagy valamiért ezt kell mondani. Ő az egyik producer talán. Persze. Viszont volt abban a részben egy jó dolog, ami igazából a negyedik részben is van, amikor megérkeznek a sárkányok a csatába, és itt is, amikor megpróbálják megülni őket, és ez kifejezetten ilyen filmes cucc, hogy eleve nincs ugye nagyon sok sárkányos film, fantasy, stb., nem is baj szerintem, de hogy ahogy megcsinálták ezeket, hogy ilyen ember közelének próbálják megmutatni azt, hogy ilyen, nem tudom, épületnyi sárkányok jönnek el melletted. És ez hogy néz ki? Uh-huh. Milyen, meg főleg az ilyen szörnyfilmekben is, ez viszonylag ritka. Most a Dűne 2-ben csinálták, igen, ugye igen, ezt, igen. Hogy amikor a Timothy Chalamet ráugrik. Japán Godzilla-ba például, a Minus One-ba. Azt még nem láttam, de hogy a Dűne 2-ben is ez, amikor ráugrik arra a féregre, igen. És akkor tudod, ilyen nagyon közelre veszek, hogy ez valójában milyen, hogy te megpróbálsz megülni egy ilyet. Ez is az, hogy valójában mit csinálsz akkor, ha egy ilyen tömegpusztító fegyver ott elindul körülötted, és hogyan menekülsz, ilyen hosszú snitben mutatják direkt, a csatába is ugye ez van, hogy ott, tehát eleve nyilván egy szörnyű helyzet, hogy mész, rohamozol egy kastélyt, vagy várat, és akkor egyszer csak lelőnek, hogy fogalmas sincs, mi lesz, alig látsz ki a páncélodból, de megjelenik egy ilyen óriás, és letarol mindent, vagy itt is az, hogy ez a barlangban rohangálsz fel alá, és kb. A vállat fölül mutatják, hogy mi történik.
De egyébként például az első évad végén is azért volt tök jó a két sárkánynak a csatája, amikor ugye megették a Luke-ot. Igen. Hogy ott is az volt, hogy nagyon-nagyon sok közeli is volt benne. Nyilván voltak ezek a hatalmas képek, hogy ez a vúm és a villámlásban épp, hogy meglátja a kicsi sárkány, a nagy sárkány, stb. De ott volt nagyon sok azért, hogy a srác látott, hogy néz balra-jobbra, hogy izgul, hogy mi fog történni, és akkor az utolsó kép az, amikor megjelenik egyszer csak és bekapja, hogy egy kb. A válla fölül látod. Amúgy azt előtték még egyszer, ami ugye a Rhaenys Aemond harcáj, picit hasonlót előtték. Hasonló. Igen, igen, és hogy, na, hogy ez viszont tök jó. Tehát, hogy itt ki van végre találva valami, és például tök más, mint a Hobbitban, amikor volt, hogy hatalmas képeken látod, ilyen grandiózus, szinte festményszerű cuccok, nagy akciójelenetek, az is jól néz ki, annak is megvan a szerepe, de hogy ez egy tök jó döntés ebbe volt. Teljesen igazad van, de ugye ez egy fényképezés, vagy inkább technikai kérdés, meg trükkök. Én amiről beszéltem, az a forgatókönyv. Ja, persze, csak próbáltam egy valami pozitívumot is mondani. Én mindenki erre, ami nekem a Sárkány castingnál pozitív volt, hogy tetszett, az, hogy nekem ott esett le úgy Isten igazából nagyon durván, hogy mennyire nem tudatos valószínűleg az, hogy a készítők bemutatják, hogy a Targaryenek azok tényleg egy szinten feljebb vannak mindenkihez képest ebben a világban, hogy ha megnézitek, ebben az évadban miket láttunk? Egyrésztről Aegon az fogta és felakasztott egy csomó szerencsétlen patkányfogót, csak azért, mert megölte egyikük a fiát. És kín rohadtak hetekig az udvaron. Akkor ugye a utolsó részben megtudtuk azt, hogy Aemond, miután visszafordult sárkánykörről, mert látta, hogy most már sok sárkány van, dühében porig égetett egy fontos település tele civilekkel, amiből semmit nem láttunk. És az egy tök rossz volt, dolog volt, hogy sziklaorom, és akkor meg kellett néznem a térképen egyáltalán, hogy az point, hol igen. van, és ez miért fontos, tehát hogy semmilyen érzelmi impaktja nem volt. És őrült, hogy tud, hogy őrült. Na de igen, és én nem vettem rá. Na de várj, és most a lényeg, hogy Aegonnál meg Aemondnál tudjuk, hogy őrültek, vagy legalábbis nem teljesen szálasok. Ugye Rhaenyránál ez nem merül fel soha bennünk, hogy ő nem szálas, de közben azért nézzétek meg, hogy mi történt. Tényleg odavitt 30 civilt, hogy neztek itt a sárkány. Nem volt az a beszélgetés egy ilyen nagyon motiváló, szóval én egy Targaryen fattyú lennék, és elmennék egy sárkányra találkozni, és azt mondanám, hogy hát figyeljetek, lehet, hogy nem mentek vissza, lehet, hogy visszamentek, ez egy nagy döntés, na hajrá. Legalább őszinte. Hát, de hogy, igen, és mint a Shrekben a Farquhar nagyúr. Hogy meghaltok pára, hogy erre az áldozatra hajlandó. Az izgi szerintem, hogy még a Rhaenyrában se látok egy perc megbánása azért, hogy felgyújtotta az egyik lovagját, mert kipróbálta, hogy hát, ha működik egy random civilis sárkánylovasként, aztán megölt egy csomó civilt, hogy megnézze, hogy működnek-e sárkányok. Szóval lényeg az, hogy az átlag emberi élet egy Targaryen számára semmit nem számít. Semmit. És ezt a sorozat szerintem tök jól bemutatja, de úgy, hogy amúgy szerintem nem akarnak erre annyira fókuszálni, és ezt már én rakom össze a fejembe, és hogy pont ez a lényeg, hogy Aegonnak, Aemondnak és Rhaenyrának ugyanúgy nem számít az átlag emberek élete. Sőt, hát Démonnak sem. Démonnak és Démonnak meg pláne nem számít, pontosan, de hogy mégis azt érzed, hogy a Démonnal már tudsz kicsit azonosulni, meg szimpatizálni, a Rhaenyrával abszolút tudsz, na de az Aemond meg az Aegon, azok rohadt szemétládák, mert felakasztották a patkányfogókat. Hát ne haragudj, szerintem Rhaenyrának ez a része egyébként egy így, ez nincs kibontva rendesen, ez érzelmileg, hogy nem viseli meg. A motiváció más, tehát az, hogy felhúzod magad, és meg kell halnia egy falunak, meg az, hogy lehet, hogy ezzel nyerem meg a háborút, akkor páran belehaltok. Jó, de azért, ahogy oda terelték őket. Hát de volt választásuk, nem? Hogy... Hát amíg bementek, de az, amikor ki akartam menekülni, akkor ugye... És az is egy hülyeség volt, hogy a lovagok ugye ott tartották őket, hogy menekülnek, igen. De aztán ők is meghaltak a tűzben. Szóval mindegy. Még egy dolog a végén. Hogy a tökönben lehet az, hogy Ulf széttörik egy sárkány tojást, és utána nem megeszi a sárkány, hanem még meg is hajol azt neki. Azt hiszi, hogy gondolom, ő kelt ki a tojásból. Bocs, azon túl, hogy Ulf egy hebehúrgya alak, azon túl volt funkciója annak a rohadt tojás széttörésnek? Mert azért a sárkány tojás széttörni, az nem olyan, mintha a spárban kiesik egy tojása. Széttörte a tojást? Nem az van, hogy a burkát törte szét? Mert ugye van ilyen nyálkás burok, amiből kiszedik a tojás. Lehet, akkor inkább másképp teszem a kérdést. Te, ha sárkány lennél, és egy csávó bemászna a jövendőben egy gyerekeid közé, és megrepeszteni a burkát a tojásodnak, te nem csinálnál belőle azonnal grill kolbászt?
De van valami misztikus kötelék. Értem, csak azt mondom, hogy nekem például a Hugh-nak az, hogy hol egy Hugh egy lovas, azt szerintem valid. De azt meg tudtuk, ugyebár az elejétől kezdve, hogy ez lesz. Az, hogy a Kovács hogyan lett sárkánylovas, az nagyjából szerintem úgy, ha kiszámítható is volt, azt úgy elfogadom. Azt, hogy a részeges idióta, az úgy lesz egy... Hát, hogy nem is tudtam, hogy ott van még egy sárkány, aztán csak egy sárkánynak azt ingolnak igazából. Nem, nem azt mondta Danelis, vagy mi? Danelis, Ranaira, hogy kettő van, kettőnek keresnek. De az, hogy ő úgy tud rájönni végül, hogy idiótaként, hogy konkrétan gyávaként elmenekül egy barlangba, és ott megbotlik egy csomó tojásba, és végül nem, ő már feladja, hogy megöljék, és nem, hogy ugye az egyikük odaáll, hogy na, akkor most beleállok, vagy meghalok, vagy nem, a másik meg, jaj, léci, ő meg akkor most már, jaj! És hogy így ez a kettő egymás mellett, ez így, értem azt, hogy a papíron lehet, hogy jól nézett ki az íróknak, de képernyő rohadt lehozó igen, volt. De azt, hogy tudjuk, mert többször elhangzik, meg valamennyire le is jön képre, hogy a sárkányok és máshogy viselkedik, tehát hogy mindegyik sárkánynak van egy saját személyiség. Ezt nem tudom elfogadni, ha kiderül erre a sárkányra, hogy ezzel nincs valami rendben, tehát hogy... Alkoholista vagy nem tudom, és akkor megérezte is a piaszakot, hogy ja, végre van, azt is tudok én is kicsit inni ízét a barlangomban. Még így a vége fejében egyébként, még azért bőven lenne mit egyébként kielemezni. Volt-e még olyan szál, amit ti hiányoltatok, vagy pont, hogy úgy éreztétek, hogy túlvitték sorozatban, vagy bármilyen rész, aminek tett még hiányérzetet okozott, vagy épp az, hogy na, ezt olyan faszán megcsinálták, egy ilyen végső gondolat. Volt egy dolog, visszautalok első évad első részre, hogy hogyan hozzák vissza ugyanezeket a dolgokat, amiről beszéltünk, hogy ilyen ismétlődő, vagy szimmetrikus jelenetek, hogy igazából olyan szálak, amik végigvonulnak most már a két évadon. Tehát legelső évad, legelső részében már a démon arra figyelmezteti a királyt, hogy vigyázz az Ottóval, az Otto Hightower-rel, mert ő valójában, de az az ő baja, hogy ő második gyerek, hogy nem örököl semmit, ugye van egy bátyja, aki óvárosnak az ura minden, ő mint a kisöcs, semmire nem megy, és csak akkor ezért... Csak a király jobb keze, mindegy. És ezért próbálja meg ugye a saját hatalmát, meg a lányát jobb helyzetbe hozni, és így tovább. De ugye, aki ezt mondja neki, az egy második gyerek, az öccse a királynak, aki pont attól fél, hogy semmit nem örököl, és ezek a második gyerekek keverik a szart, és aztán ugye ebben az évadban is az van, hogy a második gyerek az Aemond az, aki keveri a szart, igen, és a saját testvérére rámegy, és hogy minden, tehát hogy valójában a legnagyobb félelem az mindenkinek a saját öccse. Ez amúgy egy jó pont, szerintem, és ebben végül is konzisztens sorozat ilyen szempontból. Ja, az Elisandnek nem volt egy öccse sorozatban? Van egy testvére. Ő nem nagyon volt értelme, hogy ő ott volt. Nem, főleg a végén, hogy felelősségre vonja a Sir Criston Cole-t, mert megtalálja a zsebkendőjét, amit nyilvánosan elővesz, hogy ott van az A betű azon a zsebkendőn, és miért csinálod ezt, és oda megy kivont kardra. Miközben egyszer rájutott egy lovag, ha emlékeztek az első évad, első rész végén, a második évad vitójában, amikor meghalt a lovaglópózban. Igen, szóval, hogy, mert, hogy nem mondd már nekem, hogy nem pletykálnak a lovagok. Na mindegy, és ott rátalál, és ja, hát te ilyen nagyon szomorú vagy, akkor téged nem öllek meg. Van elég bajod, és így... Igen, okay. Tehát nekem ő jutott eszembe, mint annak, akivel így nem kezdtek semmit, vagy miért volt ott. Igen. De hogy kérdésed válaszolok, mi az, ami szerintem jól végvitek, szerintem Aegon. Az teljesen jó. Elkezdték egy ilyen, úgy tűnt, hogy ő lesz az új Joffrey, ugye? Igen. Egy ilyen rohadék kis újdonsült... Mutat gyökér, mondjuk ki. Gyökér király. És eljutottál odáig a végére, hogy már sajnálod, mert ez egyklődik ott a hát, nyomorultan, ahogy megégetten. Ahogy elmondta, hogyan tud pisilni, az kicsit megrázol volt. Szerintem az ő karakter az pont elég volt, nem vitték túlzásba, nem is volt túl kevés, jól meg is csinálták, jó szövegeket kapott, bárcsak mindegyikkel így bántak volna. Mármint, hogy... Mindegyiket megértek van. És ott is volt egy szuper jelenet, amit én nagyon szerettem, amikor az anyja helyre teszi őt, hogy valójában én intéztem el neked mindent, tehát még nem vagy okos, nem vagy jó, fele annyit érsz, mint az apád, és kis hülye vagy. És ugye ezzel ráveszi arra, vagy hát nem ráveszi, hanem hogy pont, hogy
akarat ellenére egy olyan irányba indítja, hogy na, tudod mit, megmutatok, mennyit érek, berepülök a csatába, és meg is járja. Igen. Én egy dolgot emelnék még ki a pozitív részek közül, az Evan Mitchell, aki az Aemon Targaryent alakítja. Uh-huh. Szerintem az a kurva nagy szerencséje az íróknak azzal, hogy a Matt Smith-t elküldték a cserepadra, hogy cserébe az Aemonnak azért majdnem minden jelenete olyan volt, hogy a szar megállt bennem konkrétan. Szóval ez a félszem, ahogy én kicsit ilyen beesett arcomon a színésznek, hogy így rohadt ijesztő az a gyerek. Igen. És hogy szerintem a Targaryeneknek van az őrült meg a zseni, ugye az érem két oldala, hogyha egy Targaryen születik, akkor feldob az Isten egy érmét, hogy akkor őrült lesz vagy zseni. És az Aemonnál nem tudod még eldönteni, hogy ő melyik. Hogy akkor most őrült vagy zseni, az tudja, rohadt ijesztő, és hogy nagyon-nagyon a színész fantasztikusan jó, szerintem. Aki ugye az Evan Mitchell szerintem. És azt lehet várni, hogy ők mikor találkoznak Daemonnal rendesen. Szerintem az úgy kicsit túlhúzták, de azt hiszem, hogy nagyon erős része a sorozatnak, hogy tudnak még felépíteni új hősöket, antihősöket, ahogy éppen alakul a sztori. És hasonlót érzek egyébként Larisnál is. Ugye a Larry Strong, Kicsit visszafogták. Igen. Kicsit visszafogták szerintem is, de azért az a Varys Larys, uh-huh. Ugye bár nagyon egy, szóval az a Varys-szerű kavarás, amit ő csinál például most az Aegonnál, hogy mi lehet a célja, hogy ő már akkor kimentette Harrenhalból a vagyonát a Bravosi bankba, azt hiszem, mielőtt még bármi történt volna itt, és hogy kimenti Aegont, és hogy miközben Aemond egyértelműen alkalmasabbnak tűnik erre a pozícióra, mint Aegon, szerintem ez egyértelmű, hogy attól még, hogy ő egy gonosz ember, attól még ő ért ahhoz, amit csinál láthatóan, amíg Aegon csak egy idióta gyerek volt, hogy ő neki mi lehet az ambíciója, és mi nem lehet ki ez az egész az ő részéről. Például miért mondja azt, emlékeztek a jelenetre, amikor elmondták, hogy új sárkánylovasokat láttak? Mm-hmm. És megkérdezi a csávó a Larisszt, hogy akkor most mondjuk ezt el az Aemonnak, és azt mondja, hogy nem. Szerintem ezt nem kell elmondani. Mm-hmm. Ezek azok a kavarások, amiket én nagyon szeretek, és én ebből többet is elviseltem volna a Larisz részéről. Abszett. És szerintem ő még tök érdekes lehet hosszú távon, amit hoznak ki ebből, pláne úgy, hogy azért mégiscsak ő volt az, aki megölte Rhaenyrának a szerelmét, a fattyú fiainak az apját. Ott egy kicsit több sztorit elviseltem volna még. Igen. De hát valószínűleg az is van, hogy amikor ilyen háború közeli helyzet van, akkor ő már kevés. Igen. Tehát, hogy amíg kavarni kell, minden addig ügyes, de onnantól, hogy élesedik a helyzet, ott lehet, hogy az van, hogy fú, oké, itt nem tudok mit mondani, nem tudok sereget állítani, nem vagyok elég meggyőző, és kiesek ebből. De egyébként egy dolog, ami nagyon-nagyon fáj nekem, hogy mennyire kevés dolog történt valójában, aminek hatása van. Tehát tényleg most így újra nézve azt, hogy csak az első részben, első rész, hogy van az a lovagi tornás jelenet, amit azért rendez a király, mert születik a fia, meg fog születni biztos a hét végére, és jön egy vajudás, és miközben ölik egymást a lovagok, ott a feleségéről el kell döntenie, hogy hát figyelj, öljük meg őt, fogja a kezét végig, miközben felmetszik a hasát, és kiveszik belőle a gyerek. Na igen, egy ilyen jelenet sem volt, ami ennyire szíven ütött szerintem volna a második évben. Szerintem a Rhaenysnak a halála és a Rooksresti csata és annak a következményei, hogy akkor hogyan kell a sárkányok. Szóval, azt annak volt hatása. Én ezt megvédeném, hogy azért valami történt, de annyi minden nem. Sem ez ennyi, igaz. És akkor utána ott van a Rhaenyra, aki elveszi a kapcsolatot az apjával egy időre, meg kell égetniük a halott anyjukat, és az időközben a születés után szinte egyből meghaló testvérüket, ott marad a király egyedül, az Otto Hightower úgy dönt, hogy figyelj lányom, kezd el vigasztalni a királyt, a démont elküldik, miután egyébként a városban rendez a saját őrségével egy ilyen, hát kb. Mintha egy favelába, így beküldenék a brazil ilyen komandósokat. Hogy annyi minden történt, és meg kellett alapozniuk ráadásul iszonyú sok mindent, fel kellett építeni karaktereket, és ennyi minden nem is történt, és nem is volt semmilyen hatással 8 részen keresztül, mint csak az elsőben. Aha.
És direkt azért is néztem meg, hogy sokszor szépülnek az emlékek, és az ugye már nagyon rég, tehát hogyha azt veszük, hogy nemcsak, hogy mikor jelent meg, de hogy mikor forgatták, és mikor írták, és mikor döntötték el, hogy egyáltalán az legyen, tehát az egy sok-sok évvel ezelőtti dolog volt, amikor azt mondták, hogy de igenis ebből legyen valami, és az a valami ilyen legyen, és ez egy tök jó döntés volt, és tök jó volt, ahogy elindult, és akkor ehhez képest az, hogy mostanra meg oda jutott, hogy csinálnak egy ilyen filler évadot, az... és már a másodikra, hát az egy, mondjuk úgy, egy bátor dolog. Azért is durva, hogy ez így felmerül, mert ugye friss hír, hogy 4 évadosra tervezik a sorozatot. A harmadik évadot minden bizony a jövő év elején kezdik el forgatni, ami azt jelenti, hogy csak 2 év múlva jön a harmadik évad. Stöki, te, aki a Tűz és Vér könyvet is olvastad, 4, ugye további 2 év volt, elég lesz ennek a történetnek a lezárásához? Ha ilyen évad lesz, mint a második, akkor nem. Ha olyan, mint az első, akkor igen. Aha. Első évad jobb, mint a második? Szerintem abszolút. Ahhoz képest, hogy az első évadban effektíve ilyen 5-10 éves ugrások voltak, még így is jobb volt a dramaturgiája. A szükség volt azokra az ugrásokra. Nem jó ütembe jöttek, de szerintem az nem lehetett megúszni. Meg ez egy tök bátor dolog volt. Igen, szerintem is. Akkor a harmadik évadban mi lehet a fókusz szerinted, Stöki? A spoiler hát nélkül, ha lepondani. 260 kilométert utaztak a sárkányok, most már... nem, hogy már nyerjen, aki nem tud sárkányot lomagolni. Most jön a balhé. De tehát az van, hogy az HBO-nak nincsen... Egészen ideig tologatták a figurákat, aminek az első 2 részben meg kellett volna történnie, azt így elhúzták 8 részre, most akkor... Lássuk a... Na jó, de az HBO-nak nem lesz pénze, hát ide az HBO gyártja, ugyebár az HBO-nak nem lesz pénze itt 2 csatajánatnél többre ugyanúgy. Jó, de el lehet azokat úgy helyezni, meg... Vagy tök sötétben leforgatni. Vagy azt mondani, hogy hát igen, én most felgyújtott az egész várost. Na hát, oké. De hát egyébként ebből a szempontból is nagyon fontos, hogy a karakterekkel kezdjenek valamit, ne csak oda pakolják valamilyen... teljesen kihagyható cselekmény szába őket. Nem tudom, szóval, hogy nekem van a kétségeim, hogy milyen dramaturgiát, meg párbeszédeket tudnak összehozni így a második évad után, de hát... A Trónok harcában is ez volt a jó, hogy csináltak 10 részt egy-egy évadban, és abban volt max. 2 csata jelenet. Az első évadban nem is volt, nem semmi, nem volt semmi. A másodikban volt ez a sötétben jönnek a hajók, amiket lenyilazunk távolról. Tehát, hogy igen, az sem volt egy nagy dolog. De a kavanás meg annyira jó volt benne. Igen, a kisúly, pont, meg a varisz. Meg, pont ez. Igen, erre akarok... Ja, bocsánat. csak ezt akarom mondani pont, hogy tök jó volt az is. Tehát, hogy tényleg nem az kell, hogy hosszú és nagy és epikus csata jelenetek, és nem tudom, ki áll Amerika kapitány és bosszú állók meggyülekező, de hogy jussunk el addig, legyenek payoffok, történjenek dolgok, történjen valami a karakterekkel, hozzanak kegyetlen döntéseket, történjenek kegyetlen dolgok velük, mert pont ezt mutatja be, meg az első évad ezt mutatta be, hogy senki nincs igazán biztonságban, és most a másodikban ennyi volt, hogy tökre lehet tudni, amikor a Rhaenys felszáll a sárkány, gyere öreg lány, menjünk oda, és így oké, akkor ti meg fogtok halni. De jó, de én azt tartom azt, hogy az ő karakterével szépen el lett zárva. Én azt tartom azt, hogy a Rhaenysnek a karakterével, ahogy rájött arra, hogy van a férjének egy eltitkolt gyereke, ahogy, amit te is mondtál, megsimogatta a sárkányát, hogy sárkányon halt meg, hogy azért a nőért harcolt a sárkányán, aki miatt kb. Ő nem lehetett soha uralkodó. Ez az ő része pont szép volt, inkább az a baj, hogy ebből van kevés. És onnan jutott el oda, hogy ott volt az első évadban egy sárkány hátán, hogy itt most mindenkit leégethet, és azt mondta, hogy ez nem az én háborúm. Így van. Ja, de egyébként... Nem feltétlenül egy költséges akciónak, vagy nem, szerintem sem. Lennie valami jó tetőponthoz. Tehát például, ahogy az ikrek elintézték egymást, az önmagában egy tök erős jelenet lehetett volna. Nem tudtam, hogy megjobbolják. Én megmondom, hogy miért is érdekel engem ez a két csávó egyébként. És akkor ezért fontos, hogy ha jobban előkészítették volna, akkor érdekelt volna. Akkor mondok egy másikat. Az, amikor a Blackwoodok és a Brackenek elkezdenek a határon egymással baszakodni, és vágás és rengeteg holttest, nekem annyi elég?
Azt szerintem ott nekem nem kellett látnom a Bracken Blackwood harcot, a malomnál tudjátok, hogy ott nekem annyi elég volt, igen, hogy igen, összekapnak, vágás, rengeteg halott. Abból pont ennyi kell. Én mondásra mondom azt, hogy látnom kellett, ahogy tényleg felperzsel egy egész várost, csak az van, hogy közben, hogy arra viszont szükségem van, hogy akkor vagy lássak valami tényleges történést, vagy akkor az a rész, amikor sötét szobában emberek beszélgetnek, az tényleg kössön le, de közben van ilyen, amikor mondom... Hogy legyen következménye egy ilyen cselekedetnek. Így van, így van. Van ilyen például, amikor az Aemond valíriai nyelvre váltva inti helyre Aegont, az például egy nagyon kurva erős jelenet szerintem. De hogy ezekből van nagyon kevés, és azt érzem egy csomószor, hogy mondom például a Harrenhal, az szerintem úgy, ahogy van, hogyha kivágnak ebből az évadból, ahogy Stöki is mondta, szerintem lehet, hogy működne. Jobb, lehet, hogy működne, szerintem. A harmadik évadnál itt leszünk? Van kedvetek majd két év múlva megint ránézni? Hát persze, ki tudja, 2026-ban. Igen, és a párhuzamosan 7 darab készülő trónokharca spin-off-val kapcsolatban mik az érzések? Ez is friss hír, hogy ugye ezzel röhögtünk a múltkori adásban, hogy hány olyan spin-off volt, amit elkasszáltak, nem csináltak, és a többi. Most megint az van, hogy általában megint 7 darabon dolgoznak a háttérben. Hát a pilot erejéig mindegyik kapnál a mesét, ami nem animációs, aztán meglátjuk. Én egyébként lehet, hogy pont animációt néznék szívesebben. Néha azt érzem. Te csak animációt nem szereted ugye magával? Én valahol nem kevés animációs sorozatot szeretek, és általában vicceseket inkább. Aha. Inkább ilyen más fajta szórakozás nekem. Én azért a kóborlovagra kíváncsi vagyok. Mert azért a kóborlovag az egy jól megírt sztori Martintól szerintem. Na mondjuk arra kíváncsi vagyok. És ugye annak van Targaryen kötődése is, nem mondjuk el, hogy miért, mert ez kiderül ugye a sztoriból. Ott végre nem a legtetején vagyunk a társadalomnak, hanem a legeslegalján, ugye egy kóborlovaggal kapcsolatban, szóval, hogy én azt várom, de hogy kell-e 7 darab spin-off? De nem is lesz 7 darab. Szerintem sem lesz. Mert voltunk már itt, hogy készül, talán pont 7 darab spin-off, 5 darab is. Igen. És azokat azért így legajaszták. Most ezeket is szerintem lefogják. Jó, hát nagyon szépen köszönöm Stöker Gábor és Lenyel Szabó Peti, hogy itt voltatok a műsorba. Kicsit szomorú, hogy úgy váltunk el pár hét ezelőtt, hogy azért ez a negyedik rész ez milyen baromi jó volt, és ez így milyen lelkesítő, és kicsit nyomasztó, hogy úgy fejezzük be, hogy hát az első évad sokkal jobb volt. Remélhetőleg a második évadra, vagy a harmadik évadra összedi magát az HBO egy picit, és fokuszáltabb, összedettebb történetet mesélnek el, kevés csapongással, minőségileg és dramaturgiailag. Én Sajodai voltam, köszönöm a figyelmet, most így jó ideig nem jövünk új adásokkal, mert nyári szünetre megyünk, de aztán jövünk ismét Telex After-en, meg After Plus-szal is, addig lehetek velünk, sziasztok!